Sziasztok, én Péter vagyok az erdélyi túráktól, és pár napja abban a szerencsébe volt részem, hogy ismét a Transalpina úton járhattam, azaz a Transalpina út környékén. Legutóbb május 8-án jártam itt, akkor nyitották meg a Transalpina utat, és hát, mint láthatjátok majd a filmben is, a Transalpina útban nem csak az a jó, hogy az aszfalton lehet utazni, én igazából azokat az útvonalakat szeretem, ahol le lehet térni az aszfaltos útról, és itt tengerszemeket láthatunk, autóval oda tudok menni a tengerszemek mellé, rododendron mezőket láttunk, elképesztő panorámát, na de hát ezek a felvételek nem fogják visszaadni azt a látványt, amit mi átéltünk, el kell jönni, és ezt látni kell személyesen, mert mint ahogy mondom, ezek a felvételek semmi ahhoz képest, ahhoz a látványhoz képest, ami várt minket, hiszen a Transalpina út is nem csak az aszfaltos útból áll, hanem rengeteg ilyen makadámútra le lehet térni róla, és igazából ott vár minket a legnagyobb meglepetés, a legszebb látvány. Tehát én is arra biztatlak benneteket, ha már elmentek a Transalpina útra, ami szerintem szebb, mint a Transzfogorasi út, mivel ez nem egy szűk völgybe fut, ami állandóan zsúfolt és nyáron rendszeresek a dugók, hanem a hegyek tetején. És a hegyek tetején lehet találni jobbra-balra rengeteg olyan erdészeti utat, vagy amit még annak idején a juhászok készítettek, azokra az utakra rá lehet menni, amik a eszterákra mennek, és rengeteg helyen meg lehet állni, gyönyörködni az alattunk, és egy kicsit a fölöttünk elterülő tájban is. Nos, hogy ez a film nem tartalmaz sok beszédet rajtam kívül, tartsatok velem azért ebben a filmben, hiszen nagyon szép útvonalakon utazhattok velem, és gyertek el hozzánk a hátszegre, a Kárpátok villába, hogy Dél-Erdély csodáit megismerhessétek. És persze, ha tehetitek, iratkozzatok fel ide a csatornára, akár támogathatjátok is a csatornát, a csatlakozás gombra rá kattintotok, és várjátok a következő filmet, amit rövidesen feltöltök. Sziasztok!
Fedezd fel te is Hunyad megyét, Erdély kapuját. Hunyad megye olyan, mint az Alpok, csak közelebb, természetesebb, vadabb és nyugodtabb. Ez itt Erdély valódi arca, ahol még nem tömegturizmus vár, hanem felfedezésre váró csodák. Sokan úgy gondolják, hogy Erdély egyenlő Székelyfölddel, pedig Erdély sokkal közelebb kezdődik. Budapesttől, Szegedtől vagy Debrecenből mindössze fél napú autózás, és már a Retyezát vagy a Páring hegység hegyeinek vadregényes világában lehet. Nem kell 10 órát utazni, mint Székelyföldre. Hunyad megye sokkal közelebb van, mint gondolnád, így akár egy hosszú hétvégére is ideális cél. Iratkozz fel ide a YouTube csatornámra, és fedezd fel velem Erdély kapuját, hegyeket, várakat, tavakat és titkos szurdokokat mindössze fél napnyira Magyarországtól.